Az erdélyi havasokon zúg az őszi szél, közeleg a tél. Szegény székely lába nyomát belepi a dél, mikor útra kér. Könnye folyik, sír a lelke, elhagyatott ősi telke, ellenség kezén. Azért olyan földön futó, koldus és szegény, koldus és szegény. Körös körül ellenségek törnek ellenünk, jaj, mi lesz velünk? Nagy ínségben, árvaságban tűrünk, szenvedünk, pusztulunk, veszünk. A vaserdők sűrűjében messze száll a sötétében jajgató szavuk. Felvirrad-e még valaha tündöklő napuk?